Ezt is az egyik alapvető célunk, hogy ne az a múzeum legyünk, hogy mindent a szemnek, semmit a kéznek. Igenis megtapinthatják, megnézhetik, megfoghatják. Sőt, a kollégáink az általános iskolákba is kimennek. Például a múltkor régész kolléganőm Buza Andrea kint volt a Szilágyi Erzsébet általános iskolában, és ott különféle kézműves foglalkozásokat végeztek a gyerekeknek nagyon nagy örömére. Tehát pontosan azt szeretnénk elérni, hogy a tárgyak ne csak a vitrin mögött legyenek, természetesen vannak olyanok, amihez hát itt sem lehet hozzányúlni, de igyekszünk olyan interaktív, mint ahogy ön is említette, dolgokat bemutatni, ami hát a mai gyerekeket megfogja, illetve hát becsalogatja őket ide az intézmény falai közé.